Szia Ádám! Szia Ádám! Na mi megyünk. Búcsúzom tőled! Álljon meg a tegét! Na, menjünk. Rossz oldalon szálltál be. Rettegés foka! Azt kell akkor csinálni! Rettegés foka! Azt a hülyeséget basszátok meg! Jó! Az ablakot hadd legyen kiparával. Hanem, hogy tudok egy kicsit az ablakról. Sötét. Ahol nincs béletük. Igen. Az már. Már jó. Már sokkal jobb volt. Szaladjatok most. Nem kell. Nem kell, hagyjad, nem fog ez lángolni. Elveszi a gátról a lábát. Igen. Elvileg úgy kéne Ez jön. Bazegre jó volt, ez jó! Hú, a poroltó rossz helyen van, Ádám! Annyira nem! Ez hülye! Ó, Geci, ez már jó volt! Egy kis kormánymozdulat már elég lenne. Ja, hogy kitartom. Nem akarom az a Bejössz. A következő. Ha lesz következő, akkor hajtsuk, hogy legyen. arra fogja alá szedni. Bazd meg! Baszki. Figyelj utána, figyelj utána. Vigyázz! Hihetetlen, hogy a gátlók nincsenek még koppon. Vannak onnan is. Ennél lassabban csinálta az előtt. Lassabban! Kéne visszafelé is egy rámba. Jani. Hát de nézd ezt a figyelmet. Még egyet! Még egy! Még van benne! Menekülj! Elonnan!
Még egy! Még egy! Onnan már nem tudsz a vége, lehet? Akkor így most egy-egy az állás? Ez kurva nagy. Nagy királyok voltunk.